Mondd csak, te szereted a jó játékokat? Szereted azokat, amik élvezettel töltenek el? Ahol teljesen bele tudsz merülni egy fiktív világba és átérezni a karakterek sorsait? Vagy szereted érezni, ahogy teljesen azzá a karakterré válsz, akit irányítasz, mert annyira átélhető az irányítás? Nem, ismerlek én. Te azt szereted, ha büntet a játék, azt akarod, hogy fájjon, azt akarod, hogy rossz legyen, mert ezt érdemled. A Steam legszarabb, legőrültebb bugyraiba akarsz merülni, megtapasztalni az irányíthatatlanul szar fizikájú játékokat, ronda modelleket, hangeffekteket, amiknek semmi közük nincs az animációhoz, és a világ legrosszabb mikrofonjaival felvett gagyi narrációkat hallgatni. Tudom én miért vagy itt, és hidd el, jó helyen jársz. Ma az Unibet támogatásával végre folytatjuk az elborult, őrült és szar Steam játékokat felsoroló listánkat. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! És nem, mielőtt azt hinnéd, hogy a legrosszabbra értékelt játékok listáján menjünk végig, megint nem, erről szó sincs ezen a listán, ugyanis többnyire azért láttuk múltkor is, hogy kampányszerűen leszavazott játékokról van szó. Ha az igazi gyémántokat akarjuk megtalálni, ahhoz fórumokra kell látogatnunk, ahol emberek tanácsokat adnak egymásnak, hogy milyen szar játékokat ajándékozzanak poénból a barátaiknak. Itt terjesztik egymás között, mint sikátorban a dílerek, az igazán szarokat. Ássuk is bele magunkat. Mit is mondhatnék a listánk első, vagy hát 10. helyezettjéről? Gomba. Gombák. Gombászás. Gombász szimulátor. Nyilván, hogyha elkezdesz hobbikban gondolkozni, amik jól működnének videójátékként, akkor az egyik leglátványosabb és legizgalmasabb mindközül a gombászás. És szó se róla, a szóló fejlesztő Szergej Porosin tökéletesen átadja videójáték formában, milyen érzés gombászni. Sétálsz egy erdőben, és keresed a gombákat, amiből rohadt keveset találsz, és csak mész, és mész, és mész, és mész, és aztán néha találsz egyet. Aztán mész, és mész, és mész. Igazából, ha úgy vesszük, ez lehetne szimpla túrázás szimulátor is, mert sokkal több gameplay nincs benne. Könyörgöm, ha már gombás szimulátor, miért nem kerül bele mondjuk egy ilyen kis gomba határozó könyvecske, amiben le van írva, hogy ebben az erdőben milyen gombák vannak, mi ehető, mi mérgező, le van írva, hogy jellemzően hol találod őket, és akkor legalább még tanulnál is valamit belőle. Az igazság, hogy nem akarom annyira lehúzni szegény csávot, tényleg úgy tűnik, hogy ez teljesen egy ember egyedül fejlesztette hobbiból. Egyetlen más játéka van, egy futás szimulátor, ami teljesen olyan, mintha a Playway játékok stílusát akarnak koppintani, csak épp egyedül és stúdió támogatása nélkül, és elég valószínűleg valami másik munka mellett, mert amúgy semmi infót nem lehet találni erről az emberről. Amerikai rablás 80-as. Nem, az évek lemaradt a címből, ez csak szimplán 80-as. Szóval igen, ezek a Playway szimulátorok kezdenek egyre specifikusabbak lenni. Volt már nekik rablós szimulátoruk, amiből jött teljes verzió, és amúgy ugyanez a csapat csinálta, mint ezt. Úgyhogy legyen egy kifejezetten amerikai rablós játék, ami kifejezetten a 80-as években játszódik. Azt hihetnéd, hogy ez csak valami ideiglenes cím, de nem. A játék már megjelent 2022. júliusában, és ezt a teljes nevet viseli. No de a gameplay. Mindjárt azzal indítunk, hogy a főhősünk instrukciókat kap egy telefon fülkéből, és aztán simán lógni hagyja a kagylót, ami... Annak mi értelme van amúgy? Mármint oké, ilyen 80-as akciófilmes, mindent leszarok hangulatú, de mindegy. Aztán felfedezgetünk egy nagy villát, de nem sikerült teljesíteni a rablást, mert elkapnak a rendőrök. Ahogy megmondom őszintén, mint Playway játék, egész érdekes és stílusos a látványvilág, de azért nézd csak meg ezeket a gyönyörű, élsimítás nélküli árnyékokat, hallgass meg a párbeszédeket. Nyilvánvalóan ilyen random Fiverr-es arcok vették fel az egészet, otthoni mikrofonokkal, mindenki más minőségben és más hangszínben. A painting of himself in his bedroom? Must be how he gets in the mood. Get down to the ground! Fel a kezekkel! You must be new here, 'cause you see, this here's the mayor's house. Szóval nem azt mondom, tényleg a kamu játékokhoz képest egy egész kifinomult élmény, de azért mégiscsak egy Playway-es szimulátor. Na jó, de ha szeretnétek, akkor majd kipróbálom streamen, és elmondom a részletesebb véleményemet élőben is. Nem is teljesen tudom, hogy a Dinner Date vajon játéknak nevezhető-e. Abból a szempontból játék és elborult Steam-es játék, hogy a Steamen van fenn a játékok kategóriában, de amúgy azért egy kicsit úgy távol áll ezektől a fogalmaktól. Tehát a 2011 márciusi játék mindjárt azzal indít, hogy jól elmagyarázza, hogy nem saját magunkat, hanem Julian Luxemburgot irányítjuk. Mindjárt bekerülünk az elméjébe, ahogy épp üldögél az asztalánál és gondolkozik. Az asztal előtte feltűnően meg van terítve két főre, és Julian a fejében végig arról beszél, hogy várja Meikót és késik. Nem ér ide. A játék során folyton felbukkannak kis buborékok billentyű parancsokkal, amik ilyen
intruzív gondolatok, vagy nem tudom minek nevezzem, Julian mindenféle agymenései. Ezeknek engedhetsz, és akkor szépen folytatja a gondolatmenetét. És az egész játék ennyi. Csak ülsz és hallgatod, ahogy egy neurotikus, ideges, szorongó ember egyre mélyebbre merül a szorongásában, míg várja, hogy megérkezzen a nő, aki nyilván nem érkezik meg, szóval végül gyakorlatilag nem történik semmi, csak gondolkozik. Az egész játék kb. 20 perc, szóval még hosszúnak se nevezhető. És közben amúgy nyilvánvalóan ez inkább egy ilyen alternatív, kísérleti, művészeti alkotás, és annak egész jó, de még így is megvalósításban azért hagy maga után kívánnivalót, kezdve a hangszintezésétől a zenével, a felvétel minőségéig, stb. És nyilván benne van a pakliban, hogy azért is van egy kicsit rossz helyen itt, mert a Steamen a közönség nagy része nem is értette, de nyilván sokan vannak úgy is, hogy oké, hogy indie művészeti kísérlet, de akkor miért kell a játékok között $2 árulni? Minden esetre vegyes az értékelése, és garantáltan a furcsa kategóriát bővíti. Gondolom mindenki hallott már a Goat Simulatorról, talán az egyik legnépszerűbb ilyen elborult játék, amikor raktak akkor a reklámkampányt, hogy egyáltalán nem az ismeretlenek között említhető. De hiányzott neked valaha ebből a játékból a lőfegyver? A pörgős Quake játékmenet? A rakétavető? Akkor a Goat of Duty a te játékod. A Goat of Duty gyakorlatilag nem más, mint szimplán egy Quake arena shooter, csak ahelyett, hogy humanoid karaktereket irányítanál, kecskékkel vagy, amiknek robotkarok vannak a hátukon. Ezekben fogják a fegyvereket, és hát ennyi. Nem igazán lehet elmondani róla többet, ezen kívül mondom fullosan egy ilyen Unreal Tournament Quake klón, és kifejezetten a jó értelemben. Megvan a nagy mozgási szabadság, a pörgős játékmenet, az instagip fegyverek, a változatos, vertikálisan is nagy lehetőséget adó pályák. Ez tényleg olyan elborult játék, amit bátran merek ajánlani bárkinek. Előfordult már veled olyan, hogy sétálsz az utcán, és egyszer csak valakinek az ürüléke landol a fejeden? Nem? És szeretnéd kipróbálni? Mármint nem az, hogy te vagy, aki sétál, hanem aki a bélsárt hajgálja? Nos, akkor a There's Poop in My Soup a te játékod. A There's Poop in My Soup játékmenete nagyon egyszerű. Egy kis figurát irányítunk egy tetőn, egy erkélyen, pályától függen, akinek az arca nem egy arc, hanem egy hátsó. Ebből a hátsóból pedig tetszőleges mennyiségű terméket tudunk kilövelni, és azt az utcán sétálók fejére pottyintani. Magasan fenkölt a játékmenet, főleg amikor sikerül egy kombót tolnod, és a játék még extra zenével is rásegít. A játék megint csak egy szóló fejlesztőtől, Nikola Kostictől jön, és még egy kvázi folytatása is van, a Super Duper Party Pooper, ami kb. Hasonló játékmenet, csak nem sima gyalogosokra, hanem partizó tömegre kell dobálnod a kábelt. Mind a két játékot csupán 1 euróért megvásárolhatod a Steamen, és nagyon pozitív értékelésekkel rendelkeznek, úgyhogy igazából a hülyének is megéri. Na de jöjjön végre egy játék, ami nem akar vicces lenni. Nem sikerült jónak lenni, csak szimplán elborult és borzasztó. Ha valaki nem emlékezne, milyen volt akkor, 2012-ben egész sokan elhitték, de tényleg elhitték, hogy tényleg komolyan vége lesz a világnak, és hogy tényleg lesz valami katasztrófa, amit a maják előre láttak és megjósoltak. Gondolom a Dark Arts Entertainment fejlesztő csapata ezért gondolhatta azt, hogy gyorsan valami játékot ki kell adniuk a világvége előtt, hogy még előtte kinyírják az agysejteket, hogy ne érezzük majd a világvége fájdalmát. A Revelations 2012 gyakorlatilag egy ilyen Left 4 Dead koppintásszerű dolog, 4 fős kóp játék, csak nem zombik ellen, hanem ilyen őrült démonok által megszállt maja izék ellen. Igazából nem nagyon követhető a sztori, valami olyasmi van, hogy a megjósolt dátumon valami démonok jönnek és 4 harcos kiemelkedik, akik majd megmentik a világot, és nyilván ez a 4 random turista a maják között, akiknek görcsösen előre szorul a karjuk, és valami kristály ízéből végtelen lőszerrel lövik a démonokat. Nem is tudni, hogy mi volt a cél ezzel a játékkal. Tényleg valami jót akartak csinálni, és ilyen lett? Vagy csak valami támogatást vettek fel, és amiatt készült ilyenre? Akárhogy is, legalább nagyon senkinek nem tudnak ártani, egy ingyenes játékról van szó, szóval leginkább legfeljebb az idődet pocsékolhatja, de ha akartok tényleg sírva röhögni a haverokkal, akkor minden ingyen beugorhattok és próbát tehettek vele. Mi a közös? A Forza Motorsportban, az F1.23-ban és a The Crew Motorfestben. Azon túl, hogy mindhárom játék 2023-ban jelent meg, az is, hogy labdába sem rúghatnak a Steam legjobb autóversenyzős játéka mellett, a Wild Animal Racing mellett. Tényleg nagyon nehéz eldönteni ennél a játéknál, hogy ezt vajon poénnak szánta-e valaki, vagy tényleg úgy gondolta, hogy ez valamilyen szinten működni fog. Mert ha poén, annak amúgy tök jó, de
túl kevés dolog utal arra, hogy ebben bármi ironikus lenne. A fejlesztő Paul Bird pedig egy komplett franchise-t épített ezekből a karakterekből, a legutóbbi a Puzzling Wild IQ tesztben már beszélgetnek is az állatok. I've been decorating the studio a bit. You know when the studio looks the best? When you are not in it. Egyszerűen ez az egész franchise egyszerűen gyönyörű. Van itt ugye autóversenyzős játék, van egy ilyen sportversenyzős játék, amit ráadásul speedrunoltak is a GDQ-n, van egy ilyen Katamari-szerű játék, ahol a zsiráffal meg kell hódítanunk az univerzumot azáltal, hogy egyre nagyobbak leszünk. Ráadásul ezek mind Paul Bird egyedileg fejlesztett játékmotorjában készülnek, valamiért van hozzá egy rakás különböző YouTube csatorna, ahol személyesen feltölti a játékok trélereit, meg gameplay felvételeit, és tényleg vagy az van, hogy ez egy hatalmas szabású prank, vagy pedig az, hogy egy teljesen őrült elmébe láthatunk bele ezek által a játékok által. Szóval csak ajánlani tudom. Police Mystery fejlesztőinek nyilvánvalóan nem volt lehetőségük animált bejátszással indítani a játékot, úgyhogy csak egy szimpla szöveget kapunk, ami az alaphelyzetet elmeséli. Ez szerint a rendőrök egy csapata kivonult egy házhoz letartóztatni valami öreg nőt, aki védekezésképp elátkozta őket. A rendőrök csak nevettek, ám a rendőrösre visszaérve mind furán érezték magukat, elájultak, és aztán amikor felébredtek, kiderült, hogy összementek. A rendőrös különböző pontjain töpörödtek bogár méretűre, úgyhogy most egy rendőrön múlik, hogy helyrehozza a dolgokat. És kb. Ez magyaráz meg mindent, ami ebben a játékban történik. Őszintén egész érdekes az alapsztori, és hiába kezdetleges a grafika és motor, van valami ebben a játékban, ami úgy megfog. Nem teljesen értem, hogy mi, de szóval tényleg bármilyen őrült koncepció, valahogy úgy értem, mit akart elérni a fejlesztő. Nem tudom pontosan mi állhatott ennek az egésznek a hátterében. Mi volt a fő mozgató rugó, ami ezt az egész alapötletet helyrehozta, de hát érzem, hogy nagyon sok órát tudnék belerakni ebbe a játékba. Na ez is tipikusan olyan, hogy streamen mindenképpen meg fogjuk nézni, milyen mélységeket és magasságokat rejt ez a játék. A második helyezettről, ezt nagyon szeretném iderakni ezt a játékot, de muszáj virágnyelven beszélnem, hogy fennmaradhasson ez a videó. Tehát, szék csábító szimulátor. A játékban különböző társkereső hirdetésekre reagálunk, és ezzel a szürke valamivel kell őket elcsábítani. Szerencsére a játékmenetben semmi olyan nem látszik, ami olyan tényleg direkt lenne, vagy naturalisztikus, de azért mindenki el tudja képzelni, mi történik. Tényleg nem teljesen tudom, hogy mi volt a koncepció, és pontosan miért készült a játék, ha csak nem pontosan azért, hogy ilyen videókba be legyenek válogatva, és ilyen streamek sztárjai legyenek. De azért lehet néhány kérdésem, hogy így miért néz ki ez a figura úgy, ahogy? Miért van ilyen elképesztően őrült bemutatkozó szövege a székeknek? Miért számít széknek egy WC? És miért ez az első szék, amivel csábítasz? És miért egy posztapokaliptikusnak tűnő, romos és elhagyatott parkológarázs felső szintjén végzitek a csábítást? Miért van középen egy reflektorral így megvilágítva? Miért köszönik meg a székek a eseményt, hogyha csak a szürke figurának volt jó? Milyen előnyt szereznek ebből a székek? Oké, azt hiszem minden fontosat megkérdezem, majd még ha eszembe jut, akkor írok. Na de, az első helyen álljon egy játék, ami már sok-sok éve vezeti mindig a listát, ha igazán rossz és igazán elborult Steam játékokról van szó, amiket a legviccesebb ajándékként küldözgetni. A címe 2 szó, és tudom, hogy sokakban traumatikus élményeket fog felhozni. Bad Rats. A játék nagyon egyszerű. Ezt a csodálatos képű macskát kell eltennünk láb alól azáltal, hogy a rá veszélyt jelentő tárgyat, ami pályánként változik, valahogy eltaláljuk egy labdával. Ebben segítségünkre lehetnek mindenféle patkányok, amik különböző képességeikkel különböző irányokba tudják a labdát ütni. Lerakhatjuk őket a pályára a kör elején, utána viszont az indítás gomb után minden automatikusan halad. Tehát az egész egy fizikai alapú puzzle játék, így nyilvánvalóan nagyon fontos, hogy a fizikai motor jól működjön és kiszámítható legyen. Ha a labda az egyik alkalommal egy picit arra ment, akkor te megmozgatod a patkányt egy kicsit a másik irányba, és a következőn sikerül majd. Hát nem. A Bad Rats ahhoz képest, hogy ismétlem, fizika alapú puzzle játék a lehető legrosszabb fizikai motorral rendelkezik. A kedvencem az, hogy ráadásul egy kvázi 2D játékról van szó, vagy legalábbis az egész tér mélysége nem számít a puzzle szempontjából, mégis a labda tud a képernyő felé is pattanni, teljesen teljesíthetetlenné téve az egészet.
zseniális, hogy eleve mennyire borzasztóan néz ki a játék, de hogy a játék legfontosabb elemét sem sikerült működőképesre megcsinálni, az garantálta a helyét a nagyon sok ilyen minden idők legrosszabb játék a listán, és ahogy néztem utána ennek a videónak, egyértelmű volt, hogy itt első helyet fog kapni. De tényleg, ahogy amúgy írtam ezt a videót, és böngésztem ezeket a játékokat, igazából rájöttem, hogy ez a legjobb beharangozója a streameknek, mert ezeket mind ki akarom próbálni élőben, és végigjátszani, annyira zseniálisak, úgyhogy ha ezekről nem akartok lemaradni, akkor csatlakozzatok a Discord szerverhez, mert ott majd kaptok értesítést, hogy mikor játszom ezekkel, meg amúgy is akkor nem maradtok le a videókról, meg ilyenek. Mint mindig, most is sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, meg persze, ha követtek mindenféle TikTokon, Threads-en, Instán, stb. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.